itt már mi nem tehetünk annál többet, hogy táncolunk. Igen, innen már csak a szerencsém múlik. Első adásban én már volt szerencsém rockizni, úgyhogy az egy kis előny nekem. Ugyanúgy úgy megvannak neki is a lépések. De azért jó, hogy már valamilyen fogalma van róla. Igen. De hát segítjük egymást, de ez már az előzőekben is így volt. Innentől én már csak élvezni szeretném, és nem szeretném, hogy mert pont amiatt, hogyha esetleg mondjuk kiesnék, vagy valami, nem szeretnék szomorú lenni, vagy sírni, mert már nagy eredmény az, hogy itt vagyok, idáig eljutottam, és én úgy gondolom, hogy ez a 4 pár, aki most bent van, az fantasztikusan jó. Olter Vanda és Túri Lajos. She can touch me, no you. This is one won't will betray your love. Please play the gaze as the razor so your freezing skin. In the middle of the thoughts of always the perfect one. With paradise, with pleasure haunted by fear. Olter